Három magyar feltaláló, akikről kevesebbet hallani. Bíró László József, ő talált fel a golyós trollat, amelyet ma szinte az egész világ használ. Jedli Kányos már a 19. században megalkotta a dinamó elvét, amely fontos szerepet játszott a villamos energiánál. Gábor Dénes a holográfia feltalálásáért Nobel-díjat kapott. Három magyar feltaláló, akikről kevesebbet hallani. Bíró László József, ő talált fel a golyós trollat, amelyet ma szinte az egész világ használ. Jedli Kányos már a 19. században megalkotta a dinamó elvét, amely fontos szerepet játszott a villamos energiánál. Gábor Dénes a holográfia feltalálásáért Nobel-díjat kapott. Három magyar feltaláló, akikről kevesebbet hallani. Bíró László József, ő talált fel a golyós trollat, amelyet ma szinte az egész világ használ. Jedli Kányos már a 19. században megalkotta a dinamó elvét, amely fontos szerepet játszott a villamos energiánál. Gábor Dénes a holográfia feltalálásáért Nobel-díjat kapott.